Hány éves vagy, Zsuzsa? 39. Ő az első kisbabád? Igen. Mióta próbálkozol? Hát, vagy 18 éves korom óta, ha így mondjuk a terhességekkel ugyebár, vagy a lombikkal viszont, ahogy ő is született, 4 éve. 18 éves korod óta próbálkozol, hogy teherbe essél? Hát igen, hogy sikerüljön. Hogy sikerüljön. Mik történtek ez alatt az idő alatt veled? Hát volt sok terhességem, ami sajnos spontán megszakadt. Vizsgálatokra küldtek, semmit nem találtak, tehát nem volt igazából konkrét oka, hogy miért szakadtak meg a terhességek. Aztán kimaradt egy pár év, mert lelkiekben nem bírtam ugye ezt a sok terhességet. Ez szám szerint hány terhesség? Hát volt először 3 terhességem, ami után ugye picit megálltunk, és sajnos erre ráment a házasságom is, az akkori, és utána már nem marad. Nem baj. Jó, mehetsz. Csak ne szedd szét a mikrofont, jó? És jó. És utána megtaláltam a mostani párom, és akkor ugye elkezdtük 4 évvel ezelőtt szintén a kivizsgálásokat, és utána, mivel nem találtak semmit, úgy döntöttek, hogy akkor lombik lesz. És hány lombikod volt? Hát 6-ra lett az Emma. És ez hány év alatt? A 4 év 4 év alatt. Igen, igen. Ez alatt a 20 év alatt, hogyha összeszámoljuk, igen. szedtél bármilyen várandós készítményt? Hát az első 3-nál szedtem terhes vitamint, és most az utolsó 2 lombiknál találtam rá a trimeszterre, és azt végig szedtem. Azt végig szedted. Hogy találtál rá? Az interneten keresztül. Magadtól? Magamtól kerestem valamit, ami segíthet. Mert a végső elkeseredésben, ugye 5. után már mindenki azt mondja, hogy valami kapaszkodó legyen, és keressük meg. Tehát az interneten találkoztál a trimeszterrel először, és utána néztél a hatóanyagoknak? Persze kerestem ugye valamit, ami segíthet nekem ebben, hogy megtapadjon, mert ugye addig eljutottunk a beültetésekig, csak nem volt sikeres, és nem tapadtak meg a terhességek, és akkor kerestem olyan hatóanyagot, ami esetleg ténylegesen a szervezetemet fölkészíti erre a befogadásra. Mi volt az az új vagy más, amit tapasztaltál a trimeszternél, vagy ha utána néztél a háttérinformációnak, ami új volt, és előtte nem hallottál róla, vagy másképp? Hát, hogy minden természetes benne, tehát minden hatóanyag, ami van, az hasznosul. Tehát nekem legfőképpen ez volt, ami szempont. Tehát, hogy nem tartalmaz olyan anyagokat, amik nem feleslegesen kerülnek be, úgymond a szervezetedbe. Esetleg tudod, hogy mik ezek az anyagok? Vagy megkérdezted nőtől? Hát ez a réz, a cink, ja, így persze, hát így, szerves anyagok. Igen, szerves anyagok. Tehát ez volt a lényeg. Ez volt a legfontosabb. Igen. Az utolsó 2 vagy 3 lomb? 2-nél végig szedtem. Végig szedted, és akkor a másodiknál már sikerült. Igen, sikeres volt az első is, csak ott genetikai, vagy az előző is, csak ott genetikai probléma volt a picivel, és azt sajnos meg kellett szakítani. Tehát a tapadás az már sikeres volt ott. Sikeres volt a tapadás ott is. Igen. És az Emma, ő most hány éves? Emma még nincs 1 éves, ő most 10 hónapos. És minden rendben van vele. Minden rendben volt, a terhesség alatt is minden rendben volt, minden eredményem, véreredményem, minden az egész terhesség alatt minden rendben volt. És igen, és a hajam is neki köszönhetem, az Emmának is, és szerintem nagy mértékben a vitaminnak is, mert szedtem 2-szer vagy 3-szor annyi lett a hajmennyiségem, úgyhogy nem is hagytam abba a vitamint, a mai napig szedem. Akkor te az elejétől a végéig szedted. Így van. És semmi problémád nem volt? Nem. Hány inger, rosszul lét, hízás? Hízás, 8 kilót híztam a terhesség alatt, az egész terhesség alatt, úgyhogy ennyi volt az egész, de ez így a terhesség, tehát a szülésnél az nagyjából úgy el is tűnt. És azzal is minden rendben volt, a szülésnél is minden? Hát császárral lett végül is, de nem azért nem tágultam rendesen, tehát ennyi volt az oka, ami miatt megcsászároztak. 37,5 hétre jött. Valószínűleg azt mondták a lombik miatt, ugye, hogy ezek a babák előbb érkeznek. Terveztek-e új? Hát megmondom őszintén, még egyszer nem ugrom neki ennek a procedúrának. Ha természetes úton jön, akkor lesz kis testvér, ha nem, akkor nem, sajnos. Úgyhogy. Tehát, hogyha összeszámoljuk, akkor összesen neked hány
terhességet és próbálkozásod. És terhességgel és próbálkozásokkal együtt összesen 11. alkalommal, hogy az Emma megszületett. Tehát volt 5 terhesség ebből, és ugye a többi meg a sikertelen lombikok. Azért ezt lelkileg megélni és átélni nem könnyű. Tehát nehéz. És neked kimaradt egy időszak. Azt mondtad, hogy volt egy... Igen, ott erőt gyűjtöttem. A lombikok előtt? A lombikok előtt, így van. Hogy még egyszer ugye, tehát azért az, hogy elmész és babát szeretnél vállalni, és ott vagy, hogy tudod, hogy eddig milyen sikertelenségek értek, és belevágni újra úgy, hogy nem tudod, hogy mi lesz a vége. Bocsánat. Tehát így nagyon nehéz. De a remény hal meg utoljára. Így van, de megérte. Szóval így nehéz nekiugrani. Nagyon. Tehát nem tudtad, hogy mi lesz a vége, és aztán 11 év után, vagy hát 11 próbál, mert ugye évben ez azért 20, hát 20 ahogy év, összeszámoljuk. Nézzük, így van. Ez 20 év a te életedből. Igen. És a végére mégis. És szó szerint ugye a 20 év arra ment rá, hogy itt legyen a végeredmény. Tehát, hogy egy baba legyen a családban. És tehát akkor neked erre egy házasságod ráment? Sajnos igen, az első házasságom. És aztán a lombikok már az új házasságod? Így van, így van. De hát azért ez mind nekem, és ugye szerintem így a körülöttem lévőknek is elég nehéz volt, mert azért a sok hormon, amit ugye ilyenkor az emberbe beletukmálnak, azért az érzelmileg is labilisá teszi az embert, meg azért tehát lelkileg nagyon nem nehéz. Tehát ez így. És testileg is azért, arról ne is beszéljünk. Igen. Hát igen, már én bevállaltam, hogy magam szurkálom, úgyhogy a végén már így megállt a tű a kezembe, hogy nem bírom magam megszúrni, és akkor a kolléganőimet kértem meg, hogy szurkáljanak, vagy a családtagokat, tehát mindig volt valami, aki segített. De a végére? Megérte? Igen, meg mindenképpen. Tehát mindenkinek tényleg csak azt tudom mondani, hogy ne adja fel. Tehát menni kell és csinálni. És itt lesz az eredménye. Megéri. Igen. Ez alatt a 20 év alatt hány orvosnál jártál? Hát ha így gyorsan összeszámolom, akkor ilyen 8-10 orvosnál jártam. Konkrétan mindig kerestem a jobbat, meg aki tényleg ebben a dologban segíteni tud. És volt, aki küldött tovább, tehát azért mentem más orvoshoz, mert már az ő hatásköre nem volt ebben. Most jó belebonyolódtam ebben a mondatban. És ki a mostani? Kinél született Emma? A doktor Úrnál, nála született, és a lombikot pedig az doktor úr csinálta. Azt mondtad nekem még az interjú előtt, hogy a legnagyobb problémát neked az okozta, hogy nem volt neked egy olyan támasz, vagy egy olyan pont, amiben kapaszkodhattál volna. Ez megváltozott? Vagy esetleg igen, tudtál-e valamiben kapaszkodni, ami reményt adott neked abba, hogy még ne hagyd abba? Ténylegesen igen. Ahogy megtaláltam a vitamint, azt a trimester vitamint, én úgy éreztem, hogy ugye egyből sikeres lett a lombikom, a negyedik, vagy az 5., bocsánat, és sajnos ugye az nem sikerült, de maga a tény, hogy már a lombik sikeres volt és megtapadt, tehát már ez egy erőt adott, és folytattam, hogy igenis valamit ennek a vitaminnak köszönhetek. Úgyhogy igen. Végül is. És utána végig szedtem ugye az Emmával is, és ő most már itt van. Várj, ugye kapsz a cukrot, jó? Gyere! Egy nem adok. Egy nem adok. Jó lesz. Ad anyag.